ellátogattam a Pozsonyi úti lakótelepre, vagy más néven a szellemtelepre. Nem találkoztam szellemekkel, sőt, semmilyen különös jelenséget nem láttam. Pusztán a gondolat volt furcsa, hogy az egykori Magdolna városi temető fölött lépkedek. Amikor a lakótelep épült, már akkor sok furcsaságot észleltek, az éjjeli őr árnyakat látott, az elkészült háztömbökben szellemeket láttak, a használati tárgyak önálló életre keltek. A lámpa magától kialudt, vagy a tévé magától bekapcsolt, az egyik család kimenekült a lakásából, mert szellemeket láttak. Az egyik háztömbnek a 10. emeletét le is kellett zárni, mert valami furcsa szag érkezett onnan, és nem tudták beazonosítani, hogy honnan jött. Még a liftnek a 10-es gombját is kiszedték, hogy ne lehessen oda fölmenni. Ezek és még számtalan furcsaság és egyéb mendemonda keringett a lakótelepről. Ezek nagy része már mind-mind a múlt homályába vész. Ennek ellenére nagyon sokan keresik föl a helyet. Nagyon sokan csak rettegni akarnak, szellemeket keresni. Én is elindultam erre a kalandra, de ismétlem, semmi különöset nem láttam. Semmi különösben nem botlottam. Viszont annyira megihletett az egész dolog, hogy hazamentem, elővettem a pasztelkréta készletemet, és nekiálltam alkotni. Mint láthatjátok, hát ez sikerült. Igen, jól látjátok, nem a ma látható paneltömböket ábrázoltam, hanem egy olyan képet, ami még de nehéz kimondani, még a paneltömbök előtt készült képet festettem meg.